A műsor támogatója Byword krém szemölcs ellen. Természetes, hogy ne fájjon. Kicsi vagy nagy, futó és uszodai. Az idegesítő szemölcsök fajtái. Az apró kitüremkedések a lakosság 10-15%-ának megkeserítik az életét, és a gyermekeket sem kímélik, sőt, de mit kell tudni a szemölcsökről? A szemölcsöket vírusfertőzés okozza. Többféle vírus jön szóba ilyenkor, attól függően, hogy milyen típusú a szemölcs. Alapjában véve humán papillomavírusokról van szó általában. Mindenképpen egy kellemetlen növedék, hiszen nagyon nehezen kezelhető. Többek között azért, mert kiújulásra hajlamos, és a gyermek vagy akár felnőtt immunrendszerére is szükség van ahhoz, hogy véglegesen eltűnjenek. Dr. Vas Ilona bőrgyógyász szinte minden nap kezel szemölcsös gyermeket, ugyanis ők hajlamosabbak elkapni ezt a vírusos fertőzést. Fogékonyabbak a gyerekek valóban, hiszen az ő immunrendszerük egyrészt kevésbé fejlett még, nem alakult ki a teljes védekezés, másrészt pedig a kis sámsérüléseken a fertőzések könnyebben bejutnak. És vajon a szemölcsök ellen mi a megoldás? Hogyha nagyon muszáj, akkor eltávolítjuk ezeket a szemölcsöket, vagy egy éles kanállal lekaparjuk, vagy esetleg lézerrel eltüntetjük, vagy egy nagy frekvenciás készülékkel leégetjük, de nem ezzel szoktuk természetesen kezdeni. Különösen a gyerekek esetében törekszünk arra, hogy fájdalommentes kezelést tudjunk előnyben részesíteni. Ilyenek az különböző ecsetelők, vagy vannak krémek is, amelyekkel szintén kezelhető. Nálunk a fájdalomtűrő képesség az nem olyan magas, úgyhogy emiatt ezt a sebészeti beavatkozást ezt mindig próbáltuk kitolni, hogy azért hát ha elmúlik, hát ha nem kell odáig menni, hogy ezt leszedjék. Angelikáik már pontosan tudják, milyen nehéz elbánni a szemölcsökkel. 6 éves lánya Jászmin az uszodában kapta el a fertőzést. Észrevettük ősszel-télen, hogy akkor nagyon vakarja itt a kezét, és mondták, ó, semmi gond, ez télen előjön ekcéma. És aztán láttam, hogy nem egészen az, mert hogy ilyen pöttyök jelentek meg rajta, és az úszóedző mondta, hogy ez előfordul, akik járnak sokat úszni, hogy ilyen uszoda szemölcs jelentkezik a karján. És amikor megjelent a második, harmadik, negyedik, akkor már tényleg aggódtam attól, hogy ebből mi lesz. Jászminnál ekcémával együtt jött a bőrkinövés, így ahogy Jászmin vakarózott, úgy terjedt a szemölcs is. Nagyon sok mindennel próbálkoztunk, de sajnos csak egyre rosszabb lett, mert már a hónaljáig, a válláig terjedt föl ez a szemölcs. Ráadásul a szőke kislány 6 évesen már igenis ad a külsejére. Hát ő is mondta, hogy nagyon csúnya, nem szereti, hogy mindig kérdezgetik, hogy mi van a kezeden, nagyon csúnya, meg hát mondták, hogy ugye tovább is fertőződhet. De a drasztikus égetést és fagyasztást el szerették volna kerülni. Kellene kenni még a kezed, ma reggel nem kettünk be, jó? Gyere, tartsad! Mostanra viszont alig felfedezhető a színező kislány karján egy-két pötty, ugyanis a kezdetben szaporodó szemölcsök többsége már nyomtalanul eltűnt. Ez már mindjárt el is múlik. Egy-két apróság maradt csupán, amelyekre szintén az elmúlás vár. Egy hónap alatt azt láttuk, hogy ez az egyedüli, amiből még egy nagyon pici megvan, ez már csak a helye, és hát a többi az abszolút nyomtalanul és fájdalommentesen elmúlt. Nem sokára a szőke kislány szépségét egy darab rakoncátlan szemölcs sem csorbíthatja majd. A műsor támogatója Byword krém szemölcs ellen. Természetes, hogy ne fájjon.